Csáki Lajos. A csavargó a halálra gondol. Uram, a tél bevert a templomodba. Álltam vaspántos portádon belül, s ámulva néztem botrafont kezemre sugárban omló fényességedet. Térdelt a nép, én álltam egyedül. Úgy hallgattam, amit beszélt papod. Ez világot szívedben ne utáljad, és úgy menj ki belőle, mesztelen. Uram, ezt te így nem akarhatod. Tudom, hogy földelt nagy területéből egyetlen barlangod jutott nekem. És megreng az is, ha viharos zenéje végig robajlik fent a tölgyeken. De a tavaszod jő, enyém az erdő, és jó hozzám az erdő, ennem ad. Rigó szavaddal kelt a kora reggel, s ott van basúrran estesén fiad. Gazdám a nyár, az ősszel hult levéllel, új őszig, minden gondot eltemet. Mezitláb járom harmatos meződet, s verőfényed fürözti mellemet. Csak ugorolni küld a nyugtalanság, s nótázva fut mellettem patakod. Hurjantással köszöntöm kék lakásod, s fütyörészem, s uram, te hallgatod. Zöld asztalomon vagy gyümölcs az étel. Otthon kínáló tűz nem int felém. De mondd, volt-e valaha a szép világod valakié úgy, ahogy az enyém? Ha menni kell, rongyruhámat egy rándítással elhullathatom. Sarujm szíja sem marad velem. Uram, utálni nem tudom világod, de indulhatok, amikor kívánod. Igéd szerint egészen mesztelen. Simonyi Imre, magyar. Magyar akartál lenni, semmi más. Magyarnak lenni kell ahhoz némi szalonspicc. Eszmétől, rögeszmétől, s valami finom elmebaj, valami diszkrét téboly, másként elviselhetetlen. Igazában is egészében talán soha nem értetted. Csupán az igazát értetted, meg az, hogy ilyenkor talán még neked is igazad lehetett. Valóban. Az egészet nem, de talán a részletet. A részleteket érteni vélted. Az, hogy május van valahol a hazában, vagy az, hogy éppen nincsen május. Hogy az a lány miért is késett hát a randevúról. Meg azt, hogy a hagymás rostélyos este 8-kor a gyulai kék macskában, igen, pont az a rostélyos, és éppen ott, bizony, hogy harapási részlet volt egy jobb ízű hazából. Még mindig a részlet, hogy a zöld szilváni éjféltájt már a lány nevét dullolta, és megkönnyezte a haza nevét. És még mindig a részlet. Márpedig, hogy a hazának pedig hazudnod nem szabad, s a haza sem hazudhat te néked.
Micsoda fontos részlet, a két utóbbi, micsoda fontos részlet. Természetesen inkább is tenéket, kevésbé hazának, amiként ez utólag olykor kiderült. Igen, a részletek. Illetve az egész, hiszen vald meg, mindig is az egészet akartad. Méghozzá minden áron, esetleg bármi áron. És ezen közben mindent mindörökön túlfizettél, és mindenhez áron felül jutottál. Mindig áron felül, és örökké bóvlihoz. Május, lány, randevú, rostiós, zöld szilváni. De hiszen te magyar akartál lenni, semmi más. És nem kapni, de adni akartál volna valami fontosat, de minden áron. A részletet értetted. A pillanatot. A pillanatot, amikor meg akartál halni érte. Emlékszel-e még, hogy miért? És volt, amikor élni akartál érte. Emlékszel-e még, hogy miért? És volt, amikor tenni akartál érte. Mit is akartál tenni érte a pillanatban? És volt, amikor már nem is akartál véle egyebet, csupán, hogy legyen. De éppen úgy, akár a szerelemben. Ez volt valahogy a legnehezebb. Élni érte, meghalni érte, ha nem is olyan könnyű, de nem is olyan nehéz. Ám lenni véle, és egyebet sem akarni. Szemügyre venni, összeszorult szívvel stűrni, hogy szemügyre vegyen. Szívügyét talán. Ó, Istenem! Igen, lenni véle. Egymásra nézni, és bámulni a földre. És valamit talán mindent megbocsátani egymásnak. De mit az Istenért? Talán az egészet? Talán a részletet? De éppen úgy, akár a szerelemben. És ez volt valahogy a legnehezebb. Igen, magyar akartál lenni, semmi más. Hát ez aztán sikerült az Úristenit.